Itt van ugye már egy újabb okos dolog. Pár nappal a gyerektörvény eltörlése után, az Európai Unió eltörlése után, hopp, egy új tévécsatorna. A szép, gyönyörű szivárvány nevét kölcsönvejve a Szivárvány TV. Mohatná az ember, mi van ebbe? Miért baj ez? Nem baj. Ha majd meglátjuk, hogy mi lesz benne, ha kötelező műsor lesz, amit sugározzon a magyarországi kábel tévétársaságok valamelyike, mert van ilyen is, amit muszáj közvetíteni, meglássuk, hogy ez az lesz, vagy nem. De addig is érdekes. Sosem voltam ez ellen, de mi lenne, hogyha a rövidlátók, a kancsik, a sánták, és ilyesmi ehhez hasonlók, hogy ne sértsek meg senkit, mind külön-külön ilyen tüntetéseket, ilyen felvonulásokat rendeznének, mint az LGBTQ társaság. De legyen, úgyse tudunk ellene csinálni semmit. Az érdekes az, hogy itt élve Erdélyben a Romániára nem kötelezőek ezek a dolgok. Totális csend van az LGBTQ társaság házatáján, az állam nem megy az Európai Unió direktívái szerint. És itt feltevődik a kérdés, hogy miért? Miért nincs ugyanaz, mint például a magyarban, ahol agyon kínozzák a hatalmon levő, pontosan hatalmon levő kormányt, hogy ezt fogadja el, és ilyen-olyan jogokat biztosítson ennek a társaságnak. Hát itt van egy nagyon kézzelfogható magyarázat. És kettős mérce az Európai Unió részéről. Ugyanis itt állam az államba az ortodox vallás. És az ortodox vallásnak ez egy olyan dolog, mintha szíven szúrták volna. Ezért szavazást csinálnak az állami szinten, mindenféle kisebb színházi mutatványt bevezetnek szemfényvesztésnek. De elvileg nem történik semmi. És az Európai Unió pedig szépen szemet huny az egész előtt. Nem kínozza úgy, mint a magyarokat. Az ortodox vallás, hogy ne legyen megsértve, ez az egész úgy csak ellappang az egészben, úgy eltűnik, úgy nem is tudunk róla, úgy nem is esik szó róla. Bezzeg Magyarországot jó megtapossák emiatt. Nemrég történt például egy közeli faluban egy elég híres ortodox pap, amelyik nagyon szépen tud énekelni, főleg román népzenét, esküvőkre jár, fesztiválokon lép fel. Előkerültek valami fiatal fiúk, és bebizonyosodott, hogy pedofil a papocska. Na már most mi történt? Nem fogták el a papot,
Itt állam az államban működik. Az ortodox vallás, az ortodox vezetőség, az itteni nevén a bor, megfosztotta a papi titulátustól, és ennyi. Bizonyított pedofil tevékenysége ellenére ez a pap ma is énekel, ma is szerepel, és még ennél érdekesebb, hogy egy ő általa patronát létrehozott ortodox ágat, templomot hozott létre, városunk egyik ismert szegletébe, és senki nem foglalkozik vele. Senki. Nyugodtan azt csinál, amit akar. Az Európai Unió néha nem is tudna róla, minden el van simítva. Jó, ez itt helyi esemény, helyi történés volt. De több ilyen van Románia szerte. De felettük nem a bíróság ítélkezik, hanem a román ortodox klérikai törvény. Ők megszabadulnak. Lehetnek pedofilok. Nem úgy, mint Magyarországon. Megjegyzem, Magyarországon helyesen. A migrációról, az ottani és az itteni migrációról is egy hosszú mesét lehetne mondani. Itt nincsen kerítés. Itt nincsenek büntetések. A Románián úgy mennek át a migránsok, ahogy éppen akarnak. Itt nem veri ki a hiszti a népet, amiatt, hogy majd jön az Európai Unió elosztása. Itt úgysem marad senki. Nagyon bevett szokás, hogy Ázsiából, keletről jönnek az emberek hivatalos formában, hogy itt dolgozzanak. Pékség, utca, takarítás, illemhelyek takarítása, stb. Ülnek egy-két hónapot, és hol kötnek ki? Nyugat-Európába. Itt hagyják a munkahelyüket, és a legális vízumokat kihasználva, amivel eljutottak ugyebár Európába, az Unió egyik államába, veszik a sátorfájukat, és kikötnek a nyugat-európai, úgymond civilizációba. Van valami baja ezzel az Európai Uniónak? Nincs. Hallottatok ti ezért Romániát megbüntetve? Ugye nem? Tud mindenki róla? Persze. Kettős mérce, ugye? Kettős mérce ebben az esetben is. Nem úgy van, mint Magyarországon. Nem kell szenvedjen az itteni kormány, pekunárisan, nem kell fizessen semmit ezért. Majd az ide rendelt migráns kotta elosztásnál se nem csinálnak különösebb problémát belőle. Egyszerűen nyitva felejtik majd az ajtót, a kaput, és azok elszélednek Európa szerte. Újra. Meg újra. Ugye? Kettős mércéről beszéltem. Azoknak, akik a sportba, akiket érdekli a sport, azok jól tudják. Ha hátat fordítsz a pályának egy mérkőzés folyamán, stadioneltiltás, kemény büntetés, meg ne próbálj valamit, olyasmit kiabálni, vagy mondani, vagy olyan bénert kirakni,
a meccs közben, ami sérti úgymond az Európai Unió vagy a sportról felelősök fülét vagy szemét. Több eset volt román-magyar meccseken. A románok szinte csinálhatnak bármit. Kemény büntetés, csak a magyaroknak jár. A románoknak kivételesen már olyan esetben csak, hogyha nagyon, de nagyon durván viselkednek. 60 000 ember kiabálta, ordította a Nemzeti Stadionban a román-magyar meccs folyamán, folyamatosan, hogy kifelé a magyarokkal az országból. Lett valami bajuk? Megbüntették ezért? Nem. Nem. A magyar dukkerek hátat fordítottak a himnusz alatt a pályának, és mindenki tudja, akit ez érdekel. Büntetés. Nézők nélküli. Meccs. Kettős mérce. Semmi más. Kettős mérce. Ez az igazságot szolgáltató Európai Unió. Isten hozott. Így előre. Üdvözletem, sziasztok!